Hogyan készítsünk ricinusolajból többféle csodát is? Ebbe a videóba ezt fogom megmutatni. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom az egészséges élettel, receptekkel, háztartással, úgyhogy mindenféle ilyen dologgal. És akkor most jön a videó, és kezdjünk is bele. Ezt a videót Barbara O'Neill ihlette, illetve nem csak ihlette, hanem nagyon sok mindent tőle is, vagy legfőképpen tőle tanultam el. Nyilván annyiféle irodalmat olvasok, hogy most már nem tudom, hogy pontosan kitől mi származik, de Barbara O'Neill az biztos, hogy prominens személyiség, akitől tanulok, és a főszerepben ma a ricinusolaj. Szóval, hogyha lehet, akkor használjál te is bio ricinusolajat, minden esetre olyat érdemes, amiben nincsen semmilyen más, csak az összetevők között, mindjárt mondom, tehát, hogy ricinusolaj, nincsen semmilyen más összetevő benne, lehet sokfélét kapni, valamiben más is benne van, de nekünk most az a lényeg, hogy ez ilyen egészen sűrű, így lehet látni, ahogy öntöm. Szóval én ezt többféle módon is szoktam használni. Készítünk belőle arcra valót, elmondom a hajra valót, csomó egészségügyi, szépészeti hatása van, gyógyászati hatása is van, kívülről fogjuk ezeket használni, lehet belülről is használni, erős hashajtó hatása van, de én ezt nem javaslom. Én csak a külsőleg javasolt kencéket, hajra, arcra, a test különböző pontjára fogok javasolni. Feltétlen maradj velem, mert a videó vége fele fogok egy ilyen nagyon-nagyon csoda, szuper dolgot mondani, és azt nem szabad elfelejteni, hogy meglegyen a kis kincsestárunkban, mindig kéznél legyen, mert nagyon fontos. Na majd el fog következni ez is. Mivel házilag fog elkészülni minden, ezért szükségünk lesz különböző ilyen tégelykékre, amit miközben használunk a háztartásunkba, vagy a szépítkezésünkbe, hajcsepegtetős kis valami, akkor különböző krémeknek a tégelyét szoktam megtartani, vagy kérem el ismerőstől, ahol látom, hogy majd ki fog örülni, ez is egy ilyen pipettás, üvegecske, ezeket én meg szoktam tartani, vagy elkérem, aki ilyet használ, és fel fogjuk használni. Úgyhogy ha neked esetleg nincs otthon ilyen, akkor gyógyszertárba, illetve a DM-be is lehet kapni ilyen különböző dolgokat, gyógyszertárba biztos lehet ilyen csepegtetőst kapni, pipettást. Szóval még valamire szükségünk lesz, az egy picike tölcsér, mert ebben fogjuk betölteni majd a kis olajakat. Szóval úgy néz ki, hogy van egy tégelyünk, és fogunk beleönteni, majd a receptet le fogjuk írni, meg a leírásba is meg lesz. Fogunk beletölteni ricinusolajat, valamilyen más bázisolajat még, ami lehet olívaolaj, szőlőmagolaj, mandulaolaj, szőlőmagolajat, hidegen sajtolt kókuszolaj, amit ugye felolvasztunk, mert ugye ez most már ugye olyan hőmérsékletű van, hogy megdermed, de hogyha 25 fok felett van a hőmérséklet, akkor ugye folyékony. De lényeg az, hogy mi most olívaolajat fogok használni ricinusolajjal, és még nagyon fontos, most mi tömjent fogunk használni, ugye ez már mindenki ismeri ezt a termékcsaládot típusú, vagy én azt gondolom, hogy már az egészen jól el van terjedve az ismertsége. Szóval a lényeg, hogy még mindig vigyáznunk kell, hogyha süt a nap, akkor citrusos dolgot ne tegyünk bele, vagy csak este használjuk az arckrémeinkbe, vagy olajainkba, vagy bármibe, mert az pigmentálódik, vagy egészen pontosan ilyen barna foltokat tud okozni, úgyhogy ezzel a citrusfélékkel mindenképpen vigyázzunk, ezt most csak emiatt hoztam. Mi most tömjent fogunk belerakni, de levendula is nagyon jó, azt is lehet bármikor használni, de a tömjén ez kifejezetten anti-aging, ránctalanító, nagyon jól tesz a bőrnek, egyébként ugye nyilván 1000 millió dologra jó a tömjén is,
Ez ilyen nagyon szuper kincs a tömjén, nagyon régóta. Úgyhogy, na, mindjárt el is mondom, a lényeg az, hogy van egy tégelyünk, egy része ricinusolaj lesz, a másik része, ez most a mi esetünkben olívaolaj, és akkor egy kicsi helyet hagyunk annak ebbe az esetben 10-15 csepp illóolajnak, tehát hogy szinte nem is kell benne plusz helyet hagyni, mert ugye ez a 10-15 csepp illó, vagy nem illóolaj, hanem ez az eszencia, ez nem foglal nagy helyet. Úgyhogy tulajdonképpen mondhatjuk, hogy 50-50%, és akkor mehet bele a eszencia. És hát az az igazság, hogy én, mivel már ezt kimostam, és tiszta, és már így, tehát szóval én itt szemre fogom csinálni, a fele olívaolaj, lehet, hogy egy icipicivel több lesz a ricinusolaj, de akkor ez egy kicsit sűrűbb lesz, de ez még mindig viszi a csepegtető is, meg a pumpás is. A lényeg az, hogy tapasztald ki, hogy te hogy szereted, mert van olyan, hogy van, aki nem szereti, hogyha annyira sűrű maga az olaj. Ez egyébként így ha csak így hagynánk, akkor szépen szétválna. Egy kicsit sárgább, ugye az olívaolaj, zöldesebb, és igen, és a ricinusolaj meg színtelen. És akkor most rakom bele a tömjént. A tömjénből 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 mellé locsoltam. Szóval körülbelül 15-öt, én most ezt nem számoltam, mert közben belenéztem a kamerába, de lényeg az, hogy beleraktam körülbelül 15-öt, és akkor utána megnézzük, hogy milyen állagú, és én, hát így be kell állítani, hogy milyennek szeretnéd, lehet fele-fele, lehet, hogy egy picit több ricinusolajat raksz bele, majd mindjárt elmondom, hogy miért zseniális. Ugye az olívaolajról is tudjuk, hogy külsőleg, belsőleg eszméletlen jó a hatása, és majd mindjárt össze fogjuk ezt rázni. Szóval ebből igazából olívaolaj és ricinusolaj van, meg ugye a tömjén, és ezt, ha így összekeveredett, mindjárt visszarakom magamra. Szóval, hogyha így összekevertük, akkor tulajdonképpen azonnal lehet egy normális hétköznapi arctisztítás után ezt használni. Én úgy szoktam használni, ezért van itt az aloe vera, hogy én ugyanannyi részt rakok ebből a keverékből, körülbelül ugyanannyit, mondjuk mogyorónyit. Mogyorónyit rakok ebből a keverékből, csak ez ugye elfolyik, mogyorónyit az aloe verából, és egy icipicit bevizezem a kezemet. Tehát bevizezem a kezemet, és hát nem tudom, hogy szoktad-e az arcodat masszírozni, az nagyon-nagyon fontos, és én nagyon intenzíven, finom mozdulatokkal, és alaposan meg szoktam masszírozni az arcomat, a nyakamat, végig itt, ahol itt a toka rész alakulna ki, vagy alakul ki, és végig itt le az egész a mellkasig. Ez eszméletlen jó, mert az aloe verának is egy regiment pozitív hatása van, az olívaolajnak is, amit ugye beletettünk a keverékünkbe, a ricinusolajról mindjárt el fogok mondani rengeteg dolgot, szóval az arcmasszírozás az egy külön csoda, mert felfrissít, felemel a bőrt, és ez így nekem nagyon-nagyon bevált. Nyilván lehet kapni különböző típusú és árkategóriájú és minőségű krémeket, de én amellett ezt szoktam naponta hidratál is, az aloe vera is hidratál, a ricinusolaj is, és akkor most bele is megyek a ricinusolajba, és itt mondom el, hogy ne felejtsél el feliratkozni, mert akkor ilyen szuper kis videókat és recepteket fogsz kapni, és ugye akkor rögtön, amikor van új videó, akkor rögtön küldi neked a YouTube. Na, szóval lényeg, hogy mindent megtalálsz leírásba itt a videó alatt, az összes kis fontos dolgot, amit így leírunk, receptet, meg mindent.
És akkor most van nekem egy ilyen kis puskám, mert ennyi dolgot meg se tudok jegyezni, csak Barbara O'Neill tudja megjegyezni, meg még néhány ember biztos, de ez nem az én erősségem. Szóval eszméletlen jó ugye az arcra, de bármelyik bőr részre, a kézre is nagyon jó. Ezekre a különböző foltokra, vagy később ilyen májfoltokra, amik kijönnek, arra is nagyon jó. Tehát, hogy hidratálja a bőrt, feszesíti, feltölti, és ami nagyon-nagyon-nagyon jó a ricinusolajban, hogy ez az egyetlen egy, amit csak önmagába is a legmélyebbre viszi be a hatóanyagot, meg a hatást, és hogyha bármit beszeretnénk mélyen juttatni a bőrbe, akkor a ricinusolaj erre pluszba még nagyon jó, hogy mondjuk a geránium, vagy akár a gerániumnak, de jelen esetben a tömjénnek egészen mélyre beviszi a bőr rétegeibe. Ugye én nem vagyok kozmetikus, meg bőrgyógyása, de ugye rétegekből áll a bőrünk, és akkor egészen mélyre, tehát nem csak a felületén tölti föl, hanem így beviszi a pólusokba. Szóval eszméletlen jó a hajra, hajtő, hajhagymákra, vagy beletenni a hajbalzsamba is. Ha szeretnétek erről videót, akkor írjátok meg, hogy a haj dolgokba hogy viszem be akár a ricinusolajat is. Akkor a hajtövet szoktam így be masszírozni, tele vagyok ilyen pici babahajakkal, mert állandóan, ugye, ahogy krémezem, akkor fönt a tövet és bekenem. Akkor a szemöldökre, a szempillára, tehát azt pedig úgy szoktam, hogy ugye, ahogy így megdöntöm a kupakot így letekerem, és ami ebben maradt, azt szoktam így bekenni a szemöldököt, a szempillát. Nagyon jó a töményen felvinni a mi ez? A szemgolyó, a szemhéjra, de vékonyan, és egy icipicit bemasszírozni, mert az is beszívódik a szembe, és nagyon jót tesz a szemnek, így kívülről, ami beszívódik. Úgyhogy erre is nagyon jó. Akkor mindenhol hidratál, tehát attól függetlenül, hogy milyen ilyen sűrű, tényleg ilyen ragacsos az állaga, ettől függetlenül nagyon jól hidratál, a gyulladás csökkentő. Tehát, hogyha például az arcon pici bármilyen nemű gyulladás van, akkor azt nagyon szépen le fogja húzni. Akkor gombaölő, tehát hogyha bárhol van ilyen köröm, vagy nem tudom, ilyesmi, akkor arra is nagyon jó. Nagyon jó az ekcémára, azt lehet akár így töményen, vagy csak összekeverve így, vagy akár ezzel, mert ebben ugye benne van a tömjén is, és az is zseniális erre az ekcémára is, és bekenegetni naponta minimum egyszer. Ehhez javaslom a mellékhelyiséget, ahol mellékesen be tudjuk kenni, amiközben ott időt töltünk, úgyhogy én össze szoktam kötni a dolgokat, így egy-két dolgot, vagy hármat, ha lehet időgazdálkodás szempontjából így összekötök. Szóval, hogyha a szem alatt vannak ezek a pici fehér ilyen grízek, vagy zsírcsomócskák, akkor azt is gyönyörűen ezzel a keverékkel, hogyha kenegetjük, akkor szépen el fog múlni. Hogyha van csípés rajtunk, akkor arra is jó, de arra egyébként ez a sima aloe vera is tökéletesen nagyon jó. Azonnal bekenjük, és rögtön enyhíti a csípést. Na, mi van még itt nekünk? Leégésre. Eszméletlen jó ez leégésre, de ugye ehhez szintén javaslom az aloe verát, mert az egy ugye alapkelléke bárhova megyünk, bármit csinálunknak, tehát én szoktam ebből a nagy tégelyből kinyomni egy kicsit, és akkor bármikor elő lehet venni, mert tényleg rengeteg mindenre jó. Hogyha valaki, tehát a gyerekek hirtelen nőnek, vagy a kismamáknak hirtelen megnő a bőrfelületük a pocakjukon, vagy akár máshol, és akkor lennének ezek a striák, ezt ezzel a keverékkel meg tudjuk óvni, hogyha rendszeresen bekenjük a bőrünket. Lábápolásra is természetesen abszolút jó, puhítja a bőrt. Van egy olyan csoda, amit úgy hívnak, szintén Barbara O'Neill-tól tanultam, hogy cayenne pepper, ezt itt magyarul úgy van ráírva, a chili, de nem a chilinek a családjába tartozik, és cayenne bors igazából a neve, így nem helyesen van magyarul ezen rajta,
de ha megkeresitek, akkor itt találjátok meg, hogy chili cayenne, de ez alapvetően, ismétlem, hogy cayenne bors, teljesen más biológiai, vagy nem is tudom milyen családba tartozik, ugyanúgy, mint hogy a paradicsom se zöldség, hanem gyümölcs, tehát, hogy botanikailag, igen, botanikailag ő a borsnak a családjába tartozik. Szóval amiért most ő bejött a képbe, az az, hogy ebbe a keverékbe, ami az olívaolaj, fele ricinusolaj, és ezt ugye ilyen picikébe is létre tudjuk hozni, abba én tettem egy kicsi csilit, nem csilit, hanem ezt a cayenne borst, és ezáltal ez minden sérülésre jó. Egyébként ezt töményen, hogyha a nyílt sebre beszórjuk, akkor azonnal elkezdi elmulasztani a vérzést. Nyílt sebre amúgy lehet a tömjént is, tehát ez talán azt hiszem, nem akarok butaságot mondani, de lehet, hogy még a Biblia is ír róla, de lényeg az, hogy nagyon-nagyon régi a gyógyhatása a tömjénnek. Szóval ezt a tégeit is imádom, igazából egy krém volt benne, és ez így valahogy a levegővel, nem most itt előveszek valami, na ilyet, mert ezt itt le kell nyomni, mert így a levegő hatására ő ezt felpumpálja vákuummal, szóval így néz ki ez a kis tégely, és akkor ugyanúgy belerakjuk a megfelelő alányba. Hát igazából én ezt tényleg szemre csinálom, nem szeretem, ha nagyon-nagyon sűrű. Körülbelül fele-fele van, hogy nem úgy sikerül, de igazából ennek semmilyen jelentősége nincsen. Én szeretem, hogyha sok a ricinusolaj benne. Van, amikor egyébként jójobát, vagy mandulaolajat használok, de mivel ez most kifogyott, mindkettő, ezért igen, mivel kifogyott, ezért most az oliva, na, igen. Szóval arra vigyázni kell, hogy pillanat, szóval, hogyha töltjük ebből a töltsérrel, akkor a töltsérben marad egy kicsi, és ugye az is férjen bele az üvegbe, ne járjatok úgy, mint most én, úgyhogy megmutattam, hogy ne csináld. És akkor ilyenkor én ezt természetesen azonnal hasznosítom. Körülbelül én 15-öt szoktam beletenni, és akkor ez ilyen, csak rátekerem, és akkor természetesen ezt így föl kell majd jól rázni, de én imádom ennek az összes folyamatát, azt is imádom, ahogy így keveredik a két olaj, úgyhogy ezt majd így egy kicsit össze kell dolgozni, és már is van 2 tégelynyi. Az egyik ilyen pipettás, visszarakom magamra, az egyik ilyen pipettás, a másik pedig ilyen nyomókás fejűbe csináltam, de mondom, bármilyen be lehet csinálni, akár egy tégelybe is, és belenyúlsz a kezeddel egy kiürült krémesbe, és akkor úgy viszed, hogy tényleg teljesen mindegy. Úgyhogy most gondolkozom, hogy mit szerettem volna még elmondani ezzel kapcsolatban. Megnézem a puskámat. Igen, elmondtam a cayenne borst, elmondtam az arányokat, de szépen le fogunk mindent írni ide a leírásba. Mindig ajánlok, mindig leírunk dolgokat, elmondunk hasznos dolgokat ott, úgyhogy a videón felül ott is érdekes mindig elolvasni, vagy megnézni a leírást. Bármi kérdésed van, akkor tedd föl lent, vagy meglátásod, vagy javaslatod, hogy mit szeretnél, vagy bármit, amit mondtam, és szeretnéd, hogyha ezt kivesézném, jobban megmutatnám, akkor légy szíves, írd meg a komment szekcióba, és már mondtam, iratkozzatok fel, lájkoljatok, mert akkor jönnek a videók, mert a algoritmusra is kell gondolni, hogy megkapjátok a videót, csak ezért. Na, akkor ennyi volt, Kriszti voltam, és legyen csodás napotok. Szia, sziasztok!